De Bozó László nagyon nyomja. Bozó László már itt van, és újabb győzelmet aratott, és már 3 vér van rajta, 6 percig összesen. És már megy is a következő ellenfeléhez Bozó László. És nézzük Bozó László mit csinál. Bozó László a területéket úgy nyomja, mintha és a vajon, és már a 3-as is nyomja. Bozó László ismét győzött, de nem tudom hogy. Bozó László is most egyszerre 2-t vállal be, óriási esemény történik kérek szépen, egy 19 éves titán. És itt egy jaj, és végre Bozó László erre várt, hogy először megölni ezt a hétfecsön. Bozó László. Bozó László, ez most nagyon érzi. Bozó László, hoppá egy átugrás. Ez gyönyörű manőver volt már megint Bozó Lászlótól. Hihetetlen. Bozó László könnyed lazasággal öli meg ellenfeleit, és jut fel az első osztályba. Bozó László, de nem tudom mi rajta ez az állatfél, most bevérították. Bozó László. Bozó László ismét nyert. Bozó László is már megy, és a következő addig az Alis már el is futott, hát látszik, hogy Bozó Lászlótól már félnek az ellenfelei. Óriási tiszteletet érdemel ki Bozó László, aki már 3. szezonját tölti itt az NB1-ben, Bozó László, és most már nem tudom milyen is megint. Tetszik látni itt, aki nézi a képernyőt, 4 ilyen állatvér van rajta, hát ez abból látszik, tessék megnézni, 4 állatvér, ezt mindet most ő gyűjtötte, mert ő vért iszik víz helyett. Bozó László ennyire agresszív gyilkológé. Abból bújott felfedezetje, Bozó László, és már megy is, hogy ezt itt megnézze, micsoda. Ez egy Harold Lane 71-es szintű. Ez pont Bozó Lászlónak való, hiszen elég erősített Bozó Lászlónak nem lehet akadály. Bozó László már támadásra készül. Bozó László. Bozó László. Bozó László. Bozó László elfelejtett hírálni, hát igen, a fiatalság miatt. És Bozó László kiesett a versenyből, hölgyeim és uraim. Hát óriási szenvedésen ment keresztül ez a fű, és nem sikerült győznie. És most Bozó László most, mint újjáéledésen megy is, egy halottként. Bozó László most óriási, persze, hogy rossz irányba indult el. Bozó László keresi koporsóját, csábízó, szevasz. Itt egy angyal, aki Bozó László megölt. Bozó László magányosan keresi koporsóját. Hát ez elég unalmas, tisztelt hölgyeim és uraim, Bozó László. Tessék megnézni ezt az ifjú titán, milyen elszántsággal halad a küzdőtér felé. Hát ez igazi, 19 évesen Bozó László, a világ újabb felfedezetje. És itt most Bozó László nagyon kiüti az ellenfelét, úgy érzem. De lehet, hogy fordítva lesz. Bozó László most hílel magán, felkészül a nagy megmelyeztetésre. Bozó László. Jól figyeljen mindenki, Bozó László. És már támadják is. Bozó László, buffolni kéne először. Nem lenne hülyeség. Na Bozó László. Bozó László csinál valamit. Bozó László, gyerünk magyarok, hajrá magyarok, Ria, Hungária, Bozó László. Bozó László, és ismét meghal Bozó László. Bozó László nem tud, maga alatt van Bozó László. Sérülései nagyban hátráltatják pályafutását, ezt tudnének róla. Bozó Lászlónak valószínűleg családi problémái vannak. Hát ez hihetetlen, hogy nem tud oda koncentrálni. Bozó László. Én most már csak Bozó Lászlónak nevezem, mert azt mondta, hogy beszélhetem. De Bozó László ismét a cél felé hajt, és nézzük, és már itt is van Bozó László. Na nézzük harmadik nekifutásra. 33 másodperc, tisztelt hölgyeim és uraim, addig egy boxszünet utca, és akkor most nézzük, hogy Bozó László itt fog újra járni, hogy egyből hátba támadja ellenfelét. Tetszik látni, ezt jól nézzék meg ezt az embert, ő ölte meg Bozó Lászlót. Ez óriási tisztességet érdemel, jól nézzék meg Bozó Lászlót, egy helyes úri fiatal ember. És most nézzük, Bozó László arca. Bozó László arca. Nem tudom, hogy kell oda menni, Bozó László. De nézzük, hátulról is nagyon szexi. És a feneke, Bozó László. Izmos, kigyúrt úriember, tessék megnézni, jó. Alulról, hátulról minden ünnep. És Bozó László most egy kicsit bebújik a sátorba. Itt újra éled. Tetszik látni Bozó Lászlót? Ajjaj. Bozó László. És most Héla felkészül az óriási küzdelemre, ez az utolsó esélye. Mert különben kénytelen feladni. Egy buffokat el kell tolni, mint azt mindig elfelejti Bozó László. Tapintható a feszültség a stadionban. Igaz, csak ketten vannak. Bozó László. És elindult a harc! Bozó László azt hiszette, hogy aha, meg is állítottam egyből, öcsém. Azt hiszett, hogy az ilyen könnyen megy. Bozó László valamit megint nem tudja jól csinálni. Hát ez Bozó Lászlónak nagyon-nagyon nagy szégyen.
És ez kb. 2 másodpercig tartott ez a harc, nem tudja mi a probléma. De Bozolati talpra áll ismét az újabb vereség során, ez már nekileg nagyon megterhelő. Bozó László elfelejtett, hogy egy elitet ült. De Bozó Lászlót ezt nem hátráltatja. Ő ott nem érdekli, ő mindenkit megöl. És Bozó László. Tessék meg. És hogy Bozó László azért nem tudja megölni, mivel semmilyen nincs. És szóval, hát Bozó László óriási csalódást okozott most nekünk, hiszen megsérült, és meg kell javítani a cuccait. És most a meccs végén Bozó Lászlóval készítünk interjút. Bozó László, kérem, mondja meg, hogy mi volt a probléma a harcban. Jó napot kívánok, Bozó László vagyok, 19 éves, most kezdtem ezt a játékot. Úgy érzem, hogy azért kaptam ki, mert az ellenfél megölt. Ha nem ölt volna meg, akkor valószínűleg elfutok. Most mondta a trénerem, hogy az eszközeim elromlottak. Na most ezt mondhatta volna hamarabb is, mert akkor kés nélkül nem harcolok. És a legfontosabb az, hogy ne adjuk fel, mert még mindjárt újraélhetek és szíjjel vágom a picsájukat. De kérem, hogy szurkoljanak nekem, majd magyarnak születtem, és nagyon szeretem Magyarországot, és Romániát is, egy kicsit. És kérem szépen, hölgyeim és uraim, hogy nézzék meg, hogy fog meghalni. Ő még jó párszor. Itt tessék megnézni, egy ugrásra már egy másik országban vagyok. Lake Komuján. Na most én úgy érzem, hogy nekem az erősségem a védekezésben van, mert azt nem tudok. A támadásban jó vagyok, viszont elég rossz. Egy kicsit javítanom kéne a lábmunkában, főleg ha nincs lábam. És most a trénerem engem el fog vezetni, megjavítani a szerszámaimat, amik nincsenek, de meg kell őket javítani, hogy hibás, nincstelen szerszámokkal harcolja. Tessék megnézni, ott egy piros pont. Na most azt megnézzük micsoda. Hoppá. Van egy kis probléma, főnök. Bozó László megakadt. Aha, rájöttem, hogy mi a baj. Hát kérem szépen, Bozó László most egy kisebb probléma, technikai probléma van. De Bozó László most, hát nem tudom mit csinál Bozó László, már nem harcolt mióta, mert mindig megölik. És rájöttem, hogy mivel elromlott a fegyverem, elnézést kérek, hogy itt voltam, elromlott a fegyverem, ezért az volt a baj, hogy mivel elromlott a fegyverem, egy kicsit rossz volt. És mivel rossz, ezért nem jó. De ha jó lett volna, akkor kutyőszíjjel vágom, mint a szart. És szeretnék elköszönni, mert mennem kell még egyenem, úgyhogy viszontlátásra nézzék a Bozó László a Bobban következő epizódját.